Sziasztok, Patyi vagyok, és itt van velem Zazi. Sziasztok! Elkezdtünk egy kis Minecraft szervert, saját magunknak. Itt sajnos köpcös nem lehet jelen, de nem is baj. Igaz-e? Igen, Ja, és elfelejtem, hogy ez hardcore szerver. És ez nem igen. az EPK-ra megy fel, hanem egy saját csatornám lesz, Így, amire nye? megy fel. Találtam egy kis Találtam. cukiságot. Szép. Most kéne meglökni valakit, és akkor vége. Hahaha. Téged már te veszed a videót. Nem. Na, kezdjünk is favágással. Egyébként a grafika azért nem az ilyen szép, mert lejjebb kell tenni. Csináltunk egy ilyen tesztődőt, ahol nagyon szar volt. Úgy laggoltunk mind a ketten, mint a fene. Igen. Így lejjel a tévé, most kicsit jobb lesz. Reméljük. Igen, ezt a videót most 8-án vesszük fel. Igen. Ha jól tudom. Igen, és én nekem ma jönnek csinálni a gépet. És még a szarabbik gépemmel vagyok, ami úgy laggol, mint állat. Tehát nem tudom, hogy igen, majdnem sikerült megtalálni a lávatort. Nálam nem laggolsz. Az én kívem szerint. Megnézem, hát van 16 FPS-em. 19. De így visszaesik 7-re, tehát Így találtam birkákat. az jó. Már akkor tudunk majd aludni. Ja, hogyha van annyi birka. Egy Ja. már van. Azt látom, hogy nagy görlöd. Faj meg! És Birka, úgy birka, látom, megöltni. Van ajajaj. még egy birka. Mi a baj? Mi a baj? Semmi. Helyreállt. Csak megállt. De már visszajött. Előfordul. És amint látom, jó kis tengerparton. Jó kis tengerparton Most csinálunk lettünk. csónakot, és majd felfedezzük itt a környéket. Igen. De tudunk Nem hol most. lesz. Laggolás miatt belástam egyből a vízbe. Itt tele van birkával, meg malaccal. Amúgy már van 6 darab cukornádunk. Meg ilyen kis köves hegy mellett spawnoltunk le. Van már 3 izé. Öldöklök Ágyra való malac. meg van. Egy ágyra tehát. Aha. Meg dög lesz malac. Nem menekülsz. Meghal. Vagy csak én fogok. Nem halt meg. De most már igen. Meg önök is, mert ágyra való mind a kettőnek. Na most már van 3 darab húsim. Itt van egy birka. Ha van egy feketét ölök. Megvan a bundája. Hű. Na. Gyere ide. Segítsek. Na most nézd meg, belelökted. Nem baj. Ott van. Na én már nem fogok én halni. Az jó neki. Ott is van még cukornád. Elúszok érte. Az jó. Keresik én egy falut, vagy valamit. Igen, és most nem én veszem a videót, hanem Patyi. Hát igen. De most szerintem majd lehet... Mondjuk az én gépem szerintem úgyse bírná. Hát, hogyha jól lesz a gépet, szerintem megoldjuk, hogy veszel te is, akkor majd összemontázsoljuk. Ja. De még sikerülni fog. Ha nem, akkor ez van. Így van, srácok. Így van. Cukornál. Elnézést. Semmi gond. Van ilyen. Laggolás közben olyan szuper jó vagyok, hogy átugrottam egy szakadékot. Láttam. Laggolás közben, tehát ilyenre is csak én vagyok képes. Szuper assassin. És Gazi. nézd mit találtam. Falut? Nem, jobbat. Vagyis nem, rosszabbat. Jó. Itt most egy kicsit vágunk, Igen. folytassuk majd a videót. Addig is. Sziasztok!